Ez a Pi Network, ez a Pi Network, ez a Pi Network, open minded. Eljöttek, itt vannak a Stanfordi okosok, megcsinálták neked. Ha azt hitted, ez csak egy adathalászpagos vacak, igazad lehet, de most nézz az égre. Ezt nem megérte? Ennek már most van értéke. Ha már nincsen vége, legalább te légy valét, és legyél képbe, mert ez a magyar bányászok éneke. Ez a Pi Network, ez a Pi Network, ez a Pi Network, open minded. Itt van, elindult, erre az egész világ beindult. Üdvözöl a magyar Facebook kriptó csapat legnagyobb része. Eljött az idő, itt van végre az új digitális érme. Bányászt is ez a legjobb része. Hidd meg mindenkit, és ezzel növeld az értéket. Csak ezt kell tenned meg, már eljött és itt van veled. A Pi Network érme, a Pi Network open minded része. Ez a Pi Network, ez a Pi Network, ez a Pi Network open minded. Az új digitális érme. És ezzel teremt az értéket. De a csalókkal vigyáznak, átvernek, tönkre tesznek. Visszaállítani nem lehet, ezt el ne feled. Ez a kriptóvilág része, ezt vésd az észbe. Te pont ezért legyél képdeja, és mentsd el a kódot. Gyerünk, indítsd a nódot, és halmozd a szoltot. Legyen ez a jövő része, mert mi vagyunk a Pi Network réme. Ez a Pi Network, ez a Pi Network, ez a Pi Network open minded. Ez egy elérhető kriptó bárki számára. Csatlakozz és ismerd meg, kövess és hívd meg másokat, mert ez egy telefonon bányászható ingyenes ad. Ez a Pi Network érme, ezt vedd észre. Ez a Pi Network, ez a Pi Network, ez a Pi Network open minded. Tartsd és ne szórd el, ez nem egy rém érme. Ez egy digitális forradalom része. Farmolj, stakelj, tarts és csak okosan trédelj, ezt vésd észbe. Ez a Pi Network érme, a Pi Network része. Ezért félned nem kell, mert ez nem egy ném érme. Gyere és csatlakozz, mert mi vagyunk a magyar bányászok réme. Ez a Pi Network, ez a Pi Network, ez a Pi Network open minded. Az új digitális érme, bányász és légy a jövő része. Pi Network eljött hozzád, itt van veled. Ez az igazi új projekt, ez kell neked. Ne hagyd ki, mert ez megváltoztathatja a jövőnket. Az új digitális érme. Csak bányászt, és ezzel légy a jövőd része. És legyél te is a magyar bányászok réme. Ez a Pi Network, ez a Pi Network, ez a Pi Network open minded. A digitális érme, bányász, és légy a jövő része. Tönkretesznek az új projekt.